Ünnepelni, emlékezni gyűltek össze a zsolciak a Mátyás Király utca végében, ott, ahol tavaly betört a víz felső zsolcára. Dr. Tóth Lajos polgármester kezdeményezésére fáklyás felvonulással tisztelettek a gátépítés előtt. Sötétedett, amikor az első fáklyákat meggyújtották. Idősek, fiatalok együtt indultak el az új gátszakaszon. Milyen érzés most itt sétálni? Hát most nagyon jó. Szenzációs. Hát tavaly egy éve ezelőtt az borzasztó volt, ami itt történt, de most boldoggá tesz. És remélem, hogy Felső Zsolcán soha többet nem fog ilyen előfordulni, hogy a polgármester úr mondta. És megnyugodhatnak, és jöhetnek ide lakni. Azt üzenem a környezetünkben élőknek, hogy nyugodtan jöhetnek most már ide lakni, mert biztonságos Felső Zsolca. És nagyon szépen köszönjük a kormánynak, hogy megcsinálta erő felett ezt a gátat, és hogy biztonságban élhetünk tovább. Köszönjük szépen, és köszönjük minden munkásnak, aki itt dolgozott, és sok erőt, egészséget kívánok nekik. Kifejezetten örülök, hogy eljöttem. Meg először próbáltam, hogy nem jövök este későig, de aztán rám beszéltem magam, és nagyon örülök, hogy eljöttem. Egy kicsit biztonságban lehetünk, és nem lesz többet, merem remélni, hogy nem lesz többet árvíz, mert azért az a tavalyi az borzasztó volt, és legalább a zsolciakkal is törődött a kormány, és megcsinálta ezt a szép gátat nekünk, úgyhogy én kifejezetten örülünk neki. A kormány az ígéretét betartotta. Felépültek a házak Zsolcán, amik összedőltek. Senki nem maradt a télen végül is lakás nélkül. Mindenkinek lett fedél a feje fölött. És most eljutottunk oda, 2011. szeptemberébe, amikor a gát előzetes átadása, műszaki átadása mai nap megtörtént. Örülünk annak, hogy végre Felső Zsolca teljes mértékben meg van védve a víztől. Örülünk neki, köszönjük a kormánynak, köszönjük az itt dolgozó embereknek. A vezetőiknek én ma 9 órakor már köszönetet mondtam, és köszönöm a lakosságnak a türelmét. És úgy látom, hogy ez a fáklyás felvonulás azt jelenti, hogy mindenki örül, és mindenkiről az a nyomás, ami a gát nélkül volt, az talán már eloszlik. Gondterhelt, elmerengő tekintetek, de a szavakba öntött gondolatok már a bizakodásról szóltak és a háláról. A zsolciak köszönik a segítséget, a törődést.